Nagyon jó. Szóval, itt vagyunk élőben, én Attila vagyok, vagy Nabuka, kinek hogy tetszik, és ugye azért nézitek ezt most, mert kíváncsiak vagytok az új Windows kiadásra, hogy milyen lett, illetve hogy milyen irányba halad a fejlesztés, mert ugye ez csak egy technical preview, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy fejlesztőknek szánt verzió, de miért ne tegyük fel? Na. Amit tudni kell erről a dologról, szeptember 30-án volt a bemutató, és mindenki meg volt döbbenve. Mi az, hogy Windows 10? Kaptunk kitérő válaszokat, kaptunk nevetséges válaszokat, de a mai napig mindenki úgy van vele, hogy semminek nem hisz. A lényeg az, hogy Windows 10 lett, és az is marad valószínűleg. Minden esetre érdekes volt. Na, aztán október 1-én megkaptuk, délután 5 órától lehetett letölteni, gyorsan mindenki ráugrott. Természetesen ugye csak angol, kínai, meg spanyol verzió volt, ha jól emlékszem. De ez jelen pillanatban senkit nem érdekel, mert mindenki csak rá akar ugrani, ki akarja próbálni. Szóval ennyi tulajdonképpen. És most én felraktam, először féltem. Mondom, felrakom inkább a Windows 8 mellé, az lesz a biztos. Aztán addig szarakodtam, meg nem volt pendrive-om elég nagy, meg nem sikerült jól megparticionálni a Winchester-t, hogy fel tudjam arról rakni, úgyhogy úgy voltam vele, hogy frissítek Windows 8-ról, lesz ami lesz, maximum újra tolom az egészet, nem lesz semmi ebből az adásból, de végül is minden tökéletesen működik. Tehát a Windows 8-ról való frissítés tökéletes. Semmi problémám nem volt vele, körülbelül egy 15 percig tartott. Semmi több, meg utána még az a kis beállítás, amit ugye minden Windows elején, vagy minden Windows telepítés végén meg kell kísérelni. És most itt van, fenn van a laptopomon, amiről annyit kell tudni, hogy ez egy Dell Latitude E4310, ebben egy i5-ös M540 kódnevű processzor van, ez 2,53 GHz. Tudtommal ez 4 mag, de most nem vagyok benne biztos, lehet, hogy csak 2. Meg emellé van még 4 GB RAM-om, meg egy 120 GB-s SSD-m. A videógyorsítóról most nem beszélek, mert az említése sem méltó. Mint mondtam, a telepítés gyorsan ment, driver problémáim nem voltak, illetve ugyanaz az egy driver ismeretlen továbbra is, amit még a Windows 8 is kidobott, sőt még a Windows 7 is, hogy telepítsem föl, de nem tudom mi az, mert ismeretlen eszközként van megjelenítve, meg nem is nagyon foglalkoztam vele, mert minden működött. Szóval ennyi. Közben megkaptam a processzoromról a specifikációkat. 2 magos. 2 magos. Köszönöm, Attila. Szóval driver probléma nem volt, minden tökéletesen működik, frissítés után is, illetve annyi problémám akadt, hogy ugye én a telefonomat használom most kamerának, és ehhez a DroidCam nevű alkalmazást használom. Na, ennek a telepítője az először nem akarta az igazságot. Aztán Windows 7 kompatibilitási módban fel tudtam rakni, és mint látjátok, tökéletesen működik jelen pillanatban is. Tehát kizárólag annyi volt a problémája, hogy a telepítő nem volt kompatibilis az új Windows-zal,
de gondolom ez később meg fog oldódni. Mindenképpen, vagy a DroidCam frissítésével, vagy ahogy halad előre a Windows fejlesztés, úgy oldódnak meg ezek a kompatibilitási problémák. Na, én átváltok, hogy lássátok a képernyőmet, mert igazából ez a lényeg. Szóval, ez itt az asztal. Tulajdonképpen szép, letisztult, ugyanolyan, mint eddig. Annyi változásról olvastam, hogy állítólag a tálcán nagyobbak lettek az ikonok, de én nem tudom, nem tűnt föl. Lehet, hogy tableten esetleg nagyobbnak fog tűnni, de itt nem. Lehet, hogy egy pár pixellel magasabbak lettek, vagy szélesebbek, nem tudom. De ennyi. Jöttek új fejlesztések, nagyon sok. És ezek jók is. Tehát nem csak úgy tessék-lássék, hanem ezek tényleg olyan feature-ok, amiket kértek már a felhasználók nagyon régen. És most végre bekerültek. Többek között visszajött a start menünk. Kicsit másképp, kicsit nagyobb, kicsit ilyen. Mindenki döntse el maga, hogy tetszik-e neki. Én úgy vagyok vele, hogy nekem eddig se volt rá szükségem. Ezután se fogom nagyon használni szerintem. És annyi még hozzátársul, hogy ezt a start menüt le lehet cserélni a megszokott Windows 8-as kezdőképernyőre, a fain kis modernuis csempés megoldásra. De azt most nem tudom megmutatni, mert ahhoz ki kell jelentkezni és újra-vissza. Úgyhogy most nem szakítanám meg vele az adást. Annyi, hogy egy pillanatra rákukkantok a chatre, de nem történt semmi. Na, szóval, ugye visszakaptuk a start menüt. Újdonság benne, hogy mivel nincs kezdőképernyőnk, így a csempék azok a start menübe kerültek be. Ez természetesen úgy, ahogy van, átrendezhető, ugyanúgy, mint a kezdőképernyő, és akármilyen széles változatban lehet vele szórakozni. Tehát, hogyha én most ide elkezdek szépen sorban appokat kitűzdelni, akkor nem tudom, hogy itt például nem, csak lefele lehet. Tehát az a lényeg, hogy ez tulajdonképpen a képernyők széléig mehet. Ezek ugyanolyan élő csempék, mint a kezdőképernyőn voltak, csak ide átkerültek. Haladjunk tovább. Mert a start menüről tulajdonképpen nem lehet többet mondani. Ugyanolyan start menü, mint eddig, berakták mellé a kezdőképernyőt. Köszönjük szépen! Új ikon a tálcán, search, keresés. Ez feldob nekünk egy ilyen pop-upot. Ez a kereső, ez olyasmi, mint a... mindjárt mondom, a Mac-eken van hasonló, illetve ugyanilyen megoldás van az androidos rendszereken, a Google Now-ban, ugyanúgy keres appokat, és ugyanúgy keres a neten is egyaránt. Tehát, hogyha én most ide beírom, hogy mit írjak be, riasztás, akkor egyből megjelenik az app, ami fel van telepítve automatikusan, ugye ez egy alapalkalmazás, illetve hogyha rá kattintok erre, akkor egyből feldobja nekem a kereső applikációt, a Bing-el, és egyből rá is keres nekem a kulcsszóra, amit beírtam.
És hogyha már itt tartunk, ez most ugye egy modern, új is applikáció. Ez egy MetroShop, hoppá, mellé kattintottam. És akkor ugye ez lesz a következő dolog, amiről beszélnünk kell, hogy ezek most már futnak ablakban. Nem csak teljes képernyős alkalmazásként használhatók, hanem ugyanúgy, mint bármilyen másik alkalmazás. Ha megnyitom, akkor megjelenik nekem szépen egy ablakban, ha megjelenik. De itt most például a Store az nem jelent meg. Érdekes. Na, megvan az első bug, köszönjük, ez is megvolt. Na még egyszer, siker, nagyon jó. Ugye ezeket is ugyanúgy ablakban meg lehet nyitni. Van még itt. Igen. És akkor rögtön annyit el is lehet mondani, hogy megújult az alkalmazásbolt is. Sőt, olyan híreket kaptunk, hogy valószínűleg szűkös határidőn belül meg fognak jelenni desktop alkalmazások is. Tehát nem csak ezek a külön Windows modern felületes dolgok, hanem mindenféle alkalmazás, amiket majd ugyanúgy meg lehet vásárolni, mint bármikor máskor. Tehát ez tulajdonképpen egy jó hír, mert végre egy helyre össze lesz szedve minden, nem kell külön keresgélni több százmillió weboldalon keresztül, amit szeretnénk, hanem belépünk szépen a store-ba majd, és mindent letöltögetünk, amire szükségünk van. Egy valami nem tetszik jelen pillanatban, az az, hogy vízszintesen két görgetősáv van, amit nem értek. Tehát ez az egyetlen kivetnivalóm van jelen pillanatban a store-ban, és a görgő lenyomásra nekem nem működik a görgetés, pedig egyszerűbb lenne, de mindegy. Gondolom ez is javítva lesz majd, egyszer csak, de ez igaz. Nem értem a két gördítősávot. A következő, hogy a Charms Bar ugye eltűnt, nincs nekünk, hogy is hívták, Hot Corner, nincs többé, nincs Charms Bar, minden, ami ott volt, az beköltözött ugye a start menübe, illetve a modern alkalmazásoknak a bal felső sarkában itt egy 3 pont, itt van 3 pont, ezekre, ha rákattintunk, akkor megjelennek azok a dolgok, amik a Charms Baron jelentek meg, amikor megnyitottunk egy ilyen alkalmazást. Amit még tudni kell, megmaradtak a szokásos rázzuk meg az ablakot, és akkor eltűnik minden, illetve működik a vissza is, csak nehezebben. És amin újítottak, az a Snap Assist, ez ide-oda tűzeljük az ablakokat. Jobb sarok, bal sarok, lehúzom, felhúzom, jobb oldalra kitűzöm, és annyi újdonság volt még, illetve nem tudom, hogy most be tudom megmutatni, mert ma már sikerült előhoznom, csak nem tudom, hogy, hogy most például teljesen behalt az egész. Ide, hogyha én kihúzok valamit, ami jelen pillanatban ezzel nem működik, mondjuk megnyitok egy kalendár appot, és számológéppel mondjuk nem fog működni. A bénázás az működik. Igen, na ez az, ezt akartam megmutatni, végre sikerült. Szóval, hogyha kihúzunk egy applikációt szélre, akkor a további ablakok közül megjelenik nekünk a másik oldalon egy lista, amik közül ki tudom választani, hogy a képernyőnek a másik oldalára
melyik appot szeretném rögzíteni. Most legyen a keresés appunk, és akkor ezt automatikusan a képernyő feléhez méretezi, és tökéletesen lehet két ablakban dolgozni tulajdonképpen egymás mellett. Ugyanúgy működik a felhúzom teljes képernyő, mint Windows 7, Windows 8 alatt bármikor. Szóval ez is egy jó kis feature, és akkor rákukkantok a... Van Charms Bar? Hát nekem nincs Charms Barom. Tehát, hogy az feltűnt, hogy a beállításokban be lehet állítani. Igen, be is van pipálva, hogy legyen hot cornerem, de nincs. Én azt hittem, hogy csak ott van, hogy vagy tablet módban, vagy touch módban, vagy nem is tudom, hogy hívják, működjön. Win plus C gombbal. Na, tényleg. Hát akkor mégis van Charms Bar, de le lehet tiltani. Ha minden igaz. De most ki is próbáljuk akkor. Nem. Vagy legalábbis a hot cornert le lehet tiltani, de mondjuk nekem nem is működik. Akkor lehet, hogy nálam bugos. Előfordulhat. Na mindegy. Miről nem beszéltem? Kinézet. Hogy néz ki az egész dolog? Ugye azt már képekről lehetett látni, hogy az ablakok jelentősen megváltoztak. Tehát oldalt és alul úgy sacper kb. Olyan nulla keretünk van. Se több, se kevesebb. A felső fejlécünk megmaradt, de az is gondolom kizárólag csak a kezelő gombok miatt, hogy be tudjuk zárni, illetve le tudjuk rakni a tálcára az ablakokat. De minden esetre nekem az első képeken ez nem tetszett. Valahogy hiányzott. De aztán most fenn van ugye harmadik napja ez a rendszer, és hozzászoktam. Nekem most már bejön, tetszik. Ami még újdonsági grafikailag, van drop shadow az ablakok körül. Lehet, hogy a videón nem jön át, meg lehet, hogyha beállítanék egy világosabb hátteret, akkor látszana. Már is. Nem. Na, csak sikerül. Egy ilyenen mondjuk talán. Igen, így látszik, hogyha húzom az ablakot, és nem olyan hihetetlenül rossz a felbontás nálatok, hogy ne látszódjon, akkor elvileg lehet látni, hogy van egy kis drop shadow, amit tulajdonképpen először nem is vettem észre, csak utólag mondták, hogy nézd, itt van drop shadow, és tényleg, és egész jól néz ki. Kinézetről még annyit, hogy a rendszerikonok megváltoztak félig meddig. Ugye ezt gondolom, illetve remélem, hogy ez még folyamatban van az átrajzolgatások és egyebek, mert itt-ott megváltoztatták, de például a meghajtók ikonjai azok maradtak, ugyanazok, a hálózati dolgok ikonjai is szintén, de mondjuk a network ikon, a számítógép ikon az megváltozott, ilyen flat stílusú az egész, illetve az intézőnkbe kaptunk egy új menüt, ez a home menü, ebben kedvenc alkalmazásokat lehet, illetve fájlokat, mappákat lehet felvenni, illetve mutatja a legutóbb használt fájlokat, illetve legutóbb megnyitott fájlokat és mappákat. Pluszban ennyi újdonság van még. Mindjárt ránézek a puskámra, hogy miről kéne még beszélni. Start menü megvolt.
Akkor térjünk rá erre a virtuál desktop dologra, aminek itt van egy gombja, ami egyben a multitaskért felelős gomb is, ugyanis, hogyha rákattintunk, akkor egyből látjuk az összes adott desktopon megnyitott alkalmazást, és meglepően jól használható. Annyit hozzá kell tennem, hogy nem lehet áthúzni egyik desktopról a másikra az ablakokat, kizárólag úgy tudjuk megcsinálni a mozgatást, ha rákattintunk erre a gombra, és jobbklikkel kiválasztjuk azt az ablakot, amit át szeretnénk rakni, és kiválasztjuk a nekünk tetsző desktopot, hogy melyikre szeretnénk átpakolni. Biztos lesz még fejlesztve, legalábbis remélem, hogy lesz valami átjárhatóság, mert egyszerűbb lenne valószínűleg, illetve jó lenne, ha nem csak egymás mellé lehetne pakolgatni virtuális asztalokat, hanem mondjuk alá fölé. De ez már csak ilyen bónusz, ami lehet, hogy jó lenne. Na mindegy, igazából nem próbáltam ki, hogy mennyit lehet megnyitni, szerintem annyit, amennyit nem szégyellek. Vagy annyit, ameddig ki nem lóg a képből a dolog, ugyanis nem lehet scrollozni. Most így kiderült. Tehát felbontás függő ezek szerint, hogy mennyi asztalt tudunk megnyitni. Igen, új gyors gombjaink is vannak a virtuális asztalok mellé. Windows Ctrl-D-vel új asztalt hozunk létre, Win Ctrl F4-jel bezárjuk az aktuálisat, és Win Ctrl gomb lenyomva tartása mellett a bal, illetve jobb kurzor gombokkal tudunk váltogatni köztük, illetve a Windows plus Tab gombbal be is tudjuk hozni a alkalmazásváltót, és egyben ugye lehet is változtatni, illetve váltogatni a virtuális asztalok között. Ja igen, az még, ezt először nehezen vettem észre, de aztán kiszúrtam, és Krisztián is felhívta rá a figyelmem, hogy van minden megnyitott ablaknál egy kis indikátor a tálca alján. Ez azt mutatja, hogy az ablak meg van nyitva tulajdonképpen, csak nem azon az asztalon, amelyiken éppen vagyunk, tehát nem az aktív asztalon van megnyitva, hanem egy másikon, de ugyanúgy működik, hogyha át akarok váltani egy másik ablakra, automatikusan vált asztalt is egyből. Tehát nem kell azzal foglalkozni, hogy átmenjünk a másik asztalra, meg ilyen hülyeségek. Megy fajnul. Mi van még, ami ilyen feature? Parancsor. Mindenki meglepődött, amikor elkezdtek a parancsorról beszélni. Ugye a klasszikus fain parancsorunk, ez mindig is megvolt, minden Windowsban ismertük. Használtuk is, vagy legalábbis sokan használták, sőt sokan használják is a mai napig, nem is keveset, és ennek hála kerültek bele újabb beállítások, és az egyik legkirályabb dolog évek óta, amit tulajdonképpen már mindenki nagyon akart, az az, hogy működjön a Ctrl-C, Ctrl-V desktopon, parancsorban, és végre van rá lehetőség, hogy működjön. Van egy ilyen opciónk, hogy Enable New Control Key Shortcuts. Ez annyit eredményez, hogy az összes mindenféle ez a másolás, kivágás, beillesztés, mindenféle ilyesmit el lehet intézni, anélkül, hogy jobbklikkezni kelljen minden egyes alkalommal. Illetve kaptunk még itt érdekes beállításokat, amiket szerintem nagyon kevesen fognak használni, de soha nem lehet tudni.
Illetve az is új, hogy az átlátszóságot lehet állítani a parancsorablaknak. Ez mondjuk nem értem, hogy miért jó, kinek. Lehet, hogy valaki hasznosnak fogja találni. De ezen kívül tulajdonképpen mindenben ugyanolyan maradt a parancsor, mint eddig. Személyre szabhatóságot tekintve pont ugyanolyan eszközöket kapunk, mint a Windows 7 óta folyamatosan, semmi nem változott. Ugyanúgy megvan a személyre szabás ablakunk, ugyanúgy változtathatunk mindent, mint eddig, semmi különös változás nem fog velünk szembe jönni. Illetve, mindjárt rájövök, mit akartam még, megvan. Jött nekünk egy ilyen feedback alkalmazás, opció, kinek hogy tetszik. Ez azt hivatott képviselni, hogy visszajelezhessünk a Microsoftnak, hogy melyik funkció mennyire népszerű az új Windowsban. Ez tulajdonképpen teljesen jó, tehát én már párszor használtam, párszor felugrott nekem. Egy ilyen kis pop-up megjelenik, elmondja nekem, hogy küldhetek visszajelzést, és akkor ha rákattintok, akkor kapok egy ilyen kérdőívet, amiben meg tudom mondani, meghatározott kérdések alapján természetesen, hogy tetszik-e, illetve ha nem tetszik, akkor miért nem tetszik a feature, illetve az új funkció. És akkor most ki is töltöm ezt, ha már itt vagyunk. Igen, tulajdonképpen amennyire nem hittem ebben a virtuális asztal dologban, és amennyire nem használtam soha az életben, most annyira jól jött. Tehát, hogyha ennyi ablakot, amennyi itt meg van nyitva, egy asztalon kellene kezeljek, akkor hajamat tépdesném szerintem. Használata meglepően egyszerű. Igen. Élvezhetőség, gyorsaság mindenképpen. Hát én megadom neki az 5 pontot. Kisebb hiányosságok vannak, de hát azokat valószínűleg javítani is fogják. És ez a feedback már csak azért is érdekes, mert a Microsoft azt ígérte, hogy akár személyre szabott frissítéseket is kaphatunk. Ami azért jó, mert hogyha esetleg tényleg figyelembe veszik a személyes tapasztalatokat, akkor az is lehetséges akár, hogy olyan dolgok is bekerülhetnek hozzám a Windowsba, ami mondjuk máshoz nem. És milyen király már, amikor nekem másképp működik valami, mint másnak. A modern napokat megmutattam. Nézzünk szét a Store-ban, ami ugye nem olyan nehéz, de mondjuk, hogyha bepillantunk egy ilyen top free apps közé, akkor megnézhetnénk, hogy miket ajánl fel nekünk. Hát tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam, hogy ezek mind nélkülözhetőek lesznek szerintem desktopon, attól függetlenül ugye, hogy most már ablakban is lehet futtatni, tehát mindhez elég egy böngésző, ahogy nézem. Ez még mindig azért lesz jó, mert egy rendszer lesz tulajdonképpen az egész Windows ökoszisztémában, és ugyanez a rendszer fog kerülni az új Surface Pro-kra, már hogyha lesz, és lehet majd
nagyon gyorsan változtatni touch mód és desktop mód között. Tehát, hogyha lesz egy dokkolós billentyűzetünk, akkor automatikusan fel is fogja ajánlani nekünk a Windows, hogy álljunk át egér billentyűzet párosra, illetve hogyha kivesszük a dokkolóból az eszközt, akkor rögtön fel is fogja ajánlani, hogy álljunk át touch módra, vagyis az érintőképernyőre optimalizált verzió, akkor visszatér a startképernyőnk, meg ilyen apróságok. Tulajdonképpen csak könnyebbé teszi azt, hogy tableten használjuk a Windows-t, és tulajdonképpen ez így teljesen jó is, hogy nem kell 10-féleképpen megírniuk a dolgot, ugyanis egy rendszermag van létrehozva, és akkor arra húzták rá a felhasználói felületeket. Így meglehetősen egyszerűbb lesz a dolguk. Kérdezik András, hogy a Windows 7, 8, 10 programok kompatibilitása milyen. Erről annyit tudok elmondani, hogy nekem, amiket használtam programokat, azokat még nem raktam föl, az a helyzet, de most akkor szerintem egy pillanat. Gyere. Feldobunk valami kisebb programot megnézni, hogy mit mond. Mondjuk egy Total Commandert így hirtelenjében. Aha. Ez például nem nagyon akar. Mindjárt megnézzük, hogy Windows 7 kompatibilitás nem, akkor valószínűleg a telepítőn hibás inkább. Akkor hát nem tudom, hogy mit nézzünk meg tulajdonképpen, mert aha, most futott bele Attila, Taskbar Tweaker nem működik. Cartman jelezte, hogy elég jók a visszajelzések Dirty Windows-on kommentekben, de természetesen teljesen új rendszer tulajdonképpen, illetve ez még mindig csak egy előzetes verzió, egy tesztverzió. Ez egy alfa kiadás, tehát hogy nem szabad csodákat várni. Annyit tudok elmondani, hogy felraktam Steamen keresztül a Counter-Strike Source nevű játékot, az nekem tökéletesen működött, semmiféle teljesítménybeli problémát nem észleltem, nem is esett vissza semmilyen beállítás mellett az FPS-em. Ennyit tudok mondani a dologról, nem igazán volt időm még foglalkozni vele, mert dolgoztam főleg, illetve amikor nem dolgoztam, akkor aludtam. Úgyhogy erről nem tudok többet mondani. Jött az új rendszer mellé új Internet Explorerünk, amit itt már meg is nyitottam még adás előtt. Ez a 11-es verzió. Vannak benne újítások, illetve továbbfejlesztették természetesen, és most már támogat új webes szabványokat, illetve jobb lett a hardveres videógyorsítás megoldása is, és a HTML5 teszten is nagyobb pontot, vagy magasabb pontot ért el, mint a 10-es verzió, de még mindig nagyon le van maradva, tehát hogy ez itt a 37-es verziójú Google Chrome, ez 512 pontot ért el, az Internet Explorer pedig csak 376-ot.
És emellett ugye látszanak a különbségek oldaltördelésben is, gondolom másképp vannak optimalizálva is a képböngészőre ez az oldal. Ez a menüsor például fönn itt eléggé el van csúszva. De, de halad az Internet Explorer is, és tényleg azt kell mondjam, hogy gyors. Illetve nem lassú. Tehát, hogy ez elég komoly gyorsasággal bejött például. A netem se rossz most jelen pillanatban mondjuk, de, de tény és való, hogy gyorsabb lett az Internet Explorer is. Annyit szeretnék kérdezni, hogy van-e valami, amit meg szeretnétek még tudni? Van olyan dolog, amire kíváncsiak vagytok, vagy gépigény. Egy az egyben ugyanaz, mint a 8.1. Pontosan ugyanaz. Én még gyorsulást is észleltem. Mi a 8.1 gépigénye? Mindjárt utána járunk gyorsan. Nem foglalkoztam vele különösebben, mondván úgyis elbírja a laptop. Megvan. 1 GHz-es processzor, 1 GB RAM a 32 bites és 2 GB RAM a 64 bites operációs rendszer esetén, 16 GB szabad hely a 32 bitesnek, a 64 bitesnek nekem 20 GB szabad helyet kért. Na, szokásos grafikus dolog, illetve internet hozzáférés és Microsoft account, ami igazából nem is követelmény, csak egyszerűbb, hogyha van. Ennyi. Nincsen nagy gépigénye. Hazatelefonálásról pár szót. Mire gondolsz? Fejtsd ki, nem értem, mire gondolsz. Ja, mit küld haza a Microsoftnak? Ezek csak olyan adatokat, illetve bízom benne, hogy csak olyan adatokat kapnak meg, amiket fejlesztés céljából használnak fel, illetve nem hiszem, hogy bármi olyan adatra kíváncsi lenne rólunk, amivel kellemetlen helyzetbe hozhatnának minket. Ez kizárólag azért van, hogy fejlesszék az operációs rendszert, ugyanis még egy év tulajdonképpen, mire kereskedelmi forgalomba kerül, addig folyamatosan toldozgatják, kijavítják a bugokat, meg ilyenek, szóval ezek a visszajelzések valószínűleg, illetve nem valószínűleg, biztos vagyok benne, hogy csak azért vannak, hogy jobbá tegyék a rendszert. De megmondom őszintén, engem soha nem érdekelt, hogy ki és mit akar megtudni rólam. Ha valakinek ez nem tetszik, akkor nem használja ezt az operációs rendszert. Kész. Nem tudok többet mondani. Értem. Nem kell vele foglalkozni. Ez nem olyan dolog, szerintem, amiért hirtelen be kéne szarnia mindenkinek. Eddig is gyűjtöttek rólunk adatokat, ezután is fognak, csak eddig maximum nem szóltak. Vagy elrejtették az apróbetűs részbe, és mi kipipáltuk a checkboxot, hogy igen, hozzájárulunk. Tehát szerintem eddig is ugyanúgy gyűjtötték az adatokat a felhasználásról, illetve a stabilitásról, meg arról, hogy milyen fájlokat nyitunk meg, de egyszerű embernek szerintem semmi oka félelemre. Akkor kérdés, óhaj, sóhaj, bármi még?
Hát ha lenne mire válaszolni. Hát vagy sokat írtok, vagy egyáltalán nem írtok. De akkor én levonnám a következtetéseket. Nekem éles rendszerként van fönt, eddig jó, nem tapasztaltam olyan hibát, amire azt mondtam volna, hogy nem lehet elviselni, vagy nem lehet kijavítani. Tehát ilyen kompatibilitási problémák eddig is adódtak, Windows 8 alatt is, és hogyha valaki egy 10-es verziójú Firefoxot akar felerőszakolni, akkor az meg is érdemli. De szerintem még az is probléma, hogy futna rajta. Szóval én azt mondom, hogy még főrendszernek is elmegy, nyugodt szívvel bárki frissíthet, aki azt mondja, hogy hajlandó bevállalni az újításokat, mert működik. De esetleg, hogyha bármi probléma lesz, akkor azt úgyis jelezni fogom Google Plus-on is és DV-n is, mert én most ezt fogom használni egy jó darabig, ugyanis április 28, azt hiszem valahogy így jel ennek a verziónak a támogatása, de addig szerintem fogunk még kapni előzetes verzió, amire lehet majd frissíteni. Szóval eddig jó. Eddig jó. Bárkinek tudom ajánlani, akinek tetszett a Windows 7 és a Windows 8. Akinek nem tetszett a 8-as, az egyelőre hagyja a picsába. Ne erőltessem el. Abból jönnek megint a gyűlölködő kommentek és cikkek, hogy fúj, milyen szar ez a Windows 10 is. Nem kell. Akkor inkább maradj a Windows 7-nél. Vagy rakj vissza egy XP-t, mert megérdemled. Mire lehet még számítani ezek után? Én azt mondom, hogy jó eddig, és az irány is jó, ha nem csinálnak valami bődületesen nagy marhaságot a Microsoftnál, akkor nagyon jó operációs rendszer lesz ebből. Nem hiszem, hogy nagyon el lehetne rontani. Mondjuk nekem a Windows 8 is tetszett, aztán 8.1 is, és én élveztem használni, meg azóta is élvezem, meg azóta is élvezem használni a félkész operációs rendszereket, mert valamiért imádok vele szenvedni. De ezzel most nem kell. Felraktam és megy, működik, pedig ez csak egy alfa. Szerintem tulajdonképpen csak annyi lesz, hogy várom, hogy milyen új feature-ok kerülnek még bele. Mert érdekel. Nagyon megfogott ez a rendszer. Most írja Cartman, hogy azt mondták, hogy ez még csak a 10% az újításoknak. Na, remek. Akkor várjuk a másik 90-et gyorsan, Microsoft tessék dolgozni. Ennyit tudok elmondani tulajdonképpen. Nagyon várom a következő verziót, várom az update-eket, várok mindent, ami Windows 10. Várom, hogy jöjjön esetleg az új Windows Phone rendszer, mert arra is kíváncsi leszek, illetve egyszerre fejlesztik a x86-os platformra és az ARM platformra is ezt az új Windows-t. Úgyhogy érdekes lesz látni, hogy mit tudnak majd a ARM platformra írt Windowsok. Most írja Krisztián, hogy februárban lesz a következő build. Helyes. Az már nem sok. Hány hónap? Milyen hónap van? Október, november, december, január, február, 5 hónap. Kibírjuk. Ahhoz képest, hogy jövő ilyenkor jön csak a teljes
ö, verzió. Hát akkor tulajdonképpen szerintem végeztünk. Ha bármi kérdésetek van YouTube-on, illetve Dirty Windows-on ehhez a videóhoz kapcsolódó cikk alatt tudtok kérdezni, meg Google Plus-on is megtaláltok. Ö, ennyi tulajdonképpen. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, hogy itt voltatok, és azoknak is köszönöm, akik utólag meg fogják nézni, és bízom benne, hogy meghoztam a kedvet. Mert tényleg egy jó rendszer, és örülnék neki, hogyha ez végre elterjedne, és nem csak azt hallanám mindenhonnan, hogy fúj, de szar, már megint az új Windows. Elegem volt belőle. Köszi. Sziasztok!